Οι αποκαλύψεις γύρω από το εργοστάσιο της Samsung στην πόλη Γκέτ της Ουγγαρίας έχουν προκαλέσει έντονες αντιδράσεις και ανησυχία. Σύμφωνα με δημοσιογραφικές έρευνες και επίσημα έγγραφα επιθεωρήσεων, εργαζόμενοι φέρεται να εκτέθηκαν σε επικίνδυνες συγκεντρώσεις βαρέων μετάλλων και βιομηχανικής σκόνης σε επίπεδα που σε ορισμένες περιπτώσεις ξεπερνούσαν κατά πολύ τα επιτρεπόμενα όρια ασφαλείας. Mi úgy tudjuk, hogy tudtak erről a problémával, tehát tökéletesen tisztában voltak vele, sőt arról is tudtak, hogy a hivatalos jegyzőkönyveknél súlyosabb szennyezések is vannak a Samsungban, és ugye az a kérdés, hogy milyen lépést tesznek ebben az ügyben, és ha felmerült, hogy bezárathatják a gyárat, vagy felmerült, hogy felfüggeszthetik a működést, akkor lehet azt mondani, hogy ez lett volna a logikus válasz, de úgy néz ki, hogy ezt nem tették meg. Οι ουσίες αυτές χρησιμοποιούνται στην παραγωγή μπαταριών λιθίου, ωστόσο η εισπνοή τους σε υψηλές συγκεντρώσεις μπορεί να συνδέεται με σοβαρούς κινδύνους για την υγεία. Οι αρχές έχουν επιβάλει πρόστιμα για παραβάσεις κανόνων ασφαλείας, ενώ η υπόθεση έχει πυροδοτήσει πολιτική αντιπαράθεση στη χώρα. Η εταιρεία δηλώνει ότι τηρεί τα πρότυπα και λαμβάνει μέτρα προστασίας, όμως τα ερωτήματα παραμένουν ανοιχτά. Lehetett azért sejteni ezeket a dolgokat, amik most kiderültek. Lehetett hallani munkásoktól dolgokat, lehetett hallani üzemvezetőtől, lehetett hallani a helyi tűzoltóságtól, amikor éjszaka kellés közepén arra csörög a telefon, hogy már megint kigyulladt egy üzemi rész. Ezeket hallottuk, de sose volt rá bizonyíték igazából, ezek nem voltak leírva, sose írták le ezeket a dolgokat. Σε μετρήσεις του 22 και του 23, αρκετοί εργαζόμενοι είχαν στο σώμα τους ποσότητες χημικών ουσιών που παρέβαιναν τα όρια βιολογικής έκθεσης και δεκάδες εργαζόμενοι εμφάνισαν υψηλές συγκεντρώσεις μετάλλων στους ιστούς τους. Kamuval, kampányhazugsággal állunk szemben, az állításoknak nincsen alapja. Szijjártó miniszter úr feljelentést tett, illetve a Telexsel szemben pert indított. A botrány lényege, hogy a Telex egyértelműen és számon kérhetően állítja, amit idáig is sokan gondoltak, hogy a magyar kormány a legfelsőbb szinten avatkozik be bizonyos nagyberuházások érdekében. A kormány a választási kampány részének minősítette és tagadja a vádakat. Tanács Gábor, Euronews, Göd.